Sziasztok! Ma egy újabb sorozatot kezdek el a YouTube csatornámon, ami elsősorban a harci repülőgépekről fog szólni. Az első, amint a képen is látható a hátam mögött, ez a Su-57-es orosz büszkeség. Mindenek előtt a harci gépekkel fogok foglalkozni legelőször, de utána a többi is sorra kerül majd. Jó szórakozást, jó tanulást! Sziasztok! Tehát, amint a bevezetőben is mondtam, a repülőkről lesz szó. Kezdjük is az elsővel, a Su-57-es. A Su-57-es neve a NATO kódneve, Felon névre hallgat. Ez Oroszország első sorozatgyártású 5. generációs többcélú vadászgépe. A Szuhoj tervezőiroda által fejlesztett repülőgép az orosz légierő válassza az amerikai F-22-es Raptor és az F-35-ös Lightning II típusokra. Bár fejlesztése rögös volt, 2026-ra a típus már aktív, bár korlátozott szolgálatban áll, és folyamatosan érkeznek a modernizált példányok is. Most a gép képességeiről és technikai adatairól egy pár szó. A Su-57 tervezésekor az elsődleges szempont a csökkentett észlelhetőség és a rendkívüli manőver képesség ötvözése volt. Az RCS, vagyis a Radar Cross Section, a gép radar keresztmetszete jelentősen kisebb, mint az előtt Su-27-esé. De szakértők szerint elmarad az amerikai vetélytársakétól. Becslések szerint 0,1 és 0,5 négyzetméter között mozog. A radarhullámok visszaverődésének csökkentése érdekében a fegyverzetet 2 nagy, hosszirányú belső térben és 2 kisebb szárny alatti, úgynevezett tokban hordozza a repülőgép. A sárkány szerkezet jelentős része, körülbelül 25%-a a tömegben, 70%-a a felületben speciális radarhullám elnyelő kompozit anyagból áll. A gép egyik legvitatottabb pontja a hajtómű volt. 2026-ra a helyzet így néz ki. A korai példányokat az AL-41F1 hajtotta, de a cél a modernebb Izdelie 30 integrálása, amely nagyobb tolóerőt és jobb üzemanyag hatékonyságot biztosít. Képes utánégető használata nélkül is tartósan szuperszonikus sebességgel repülni. A hajtóműfúvókák minden irányba mozgathatók, ami lehetővé teszi az úgynevezett szuper manőverezhetőséget. Olyan légiharc mozdulatokat, amelyekre a hagyományos gépek képtelenek. A Su-57-est egyfajta úgynevezett repülő agyként jellemzik a beépített mesterséges intelligencia és a szenzor fúzió NO-36 Belka radar. Egy ASA aktív fázisvezérelt rendszer, amely nem csak az orrban, hanem az arcéleken és a szárnyak belépő éleiben is rendelkezik antennákkal. Így 360 fokos lefedettséget biztosít.
egy komplex elektrooptikai rendszer, amely magában foglalja az infrakereső és a követő rendszert, valamint a rakéták elleni lézeres zavaró rendszert. A neve ennek 101 KS Atoll. A repülőn még van L-sávú radarok. A szárnyakban elhelyezett speciális antennák kifejezetten az ellenséges lopakodó gépek észlelésére szolgálnak. Lássuk most, milyen fegyverzete van a gépnek. A gép összesen 12 felfüggesztési ponttal rendelkezik, 6 külső és 6 belsővel. A légiharcnak R-77M közepes hatótávú, R-74M2 közelharcú és nagy távolságú R-37M rakétákkal rendelkezik. A földi célokra a H-38 és a H-58 USK radar elhárító és a H-59 MK2 cirkáló rakétákat hordozza magával. Gépágyúja egy 30 mm-es GSH-30 vonalka-1 automata ágyú 150 lőszerrel. A műszaki adatokat a videó keretén belül megmutatom nektek. Bár Olaszország eredetileg több száz darabot tervezett, a gyártás lassabb a vártnál a szankciók és a technológiai kihívások miatt. Jelenleg körülbelül 30-40 darab lehet szolgálatban. Az ukrajnai konfliktus során a hírek szerint Moszkva óvatosan, főként távolsági fegyverek indítására használta, elkerülve a gép elvesztését a frontvonal felett, ami súlyos presztízs veszteség lenne. Most egy pár szó a gép lopakodó jellegéről. A lopakodó technológia lényege nem az, hogy a repülőgép láthatatlaná válik, hanem az, hogy a radarhullámok számára úgy mondva átlátszóvá vagy felismerhetetlené váljék. A cél az, hogy a gép radar keresztmetszetét, vagyis az RCS-et, angolul Radar Cross Section, olyan kicsire csökkentsék, hogy az ellenséges radarok csak nagyon közelről vagy egyáltalán ne tudják követni. Ez a technológia 3 fő pillérre épül. Az első a geometria és a formatervezés. Ez a legfontosabb tényező. A radarhullámok úgy viselkednek, mint a fény. Ha egy sík felületre merőlegesen érkeznek, egyenesen visszaverődnek a forráshoz, vagyis a radarhoz. Ehhez a sík felületeket meg kell dönteni. A lopakodó gépek felületeit úgy tervezik, hogy a beérkező hullámokat ne a forrás irányába, hanem oldalra verjék vissza. Ezért láthatunk a Su-57-esen vagy az F-22-esen éles peremeket és furcsa szögben álló vezérsíkokat. Az illesztések elrejtése a következő fontos feladat. A szárnyak és a törzs találkozását úgynevezett elnyújtják, a fegyverzetet pedig a belső terekbe rejtik, mert a külső függesztmények, például a rakéták vagy a póttartályok hatalmas radar visszaverő felületet jelentenek. A következő kihívás vagy megoldás a fűrészfokas kialakítás. A gép nyílásait futó műhajtók, karbantartó panelek, ezeket fűrészfogasra tervezik, hogy a rések mentén fellépő diffrakciót is kontrollálni tudják.
Ha a forma nem tökéletes, speciális anyagokkal, radar absorbent material vonják be a gépet. Ezeknek az anyagoknak gyakran vas részecskéket tartalmazó polimérek alapú anyagok, a beérkező elektromágneses energiát ezek hővé alakítják. A Su-57-es fő sajátossága az orosz mérnökök speciális üvegbevonatokat is alkalmaznak a pilótafülke plexién, hogy a radarhullámok ne jussanak a pilótafülkébe, ahol a pilóta sisakja vagy a műszerfal erős visszaverődést okozna. A radarhullámot elnyelő anyagok rövidített neve az RAM, Radar Absorbent Material. Lássuk most, hogy rejtőzködik a gép az infravörös és elektronikai úton. A lopakodás persze nem ér véget a radarnál. A gép hőkibocsátását is lehető legjobban minimalizálni kell. Ennek első lépcsője a hőnyom csökkentése. A hajtóműből kiáramló forró gázokat levegővel keverik, vagy a fúvókákat úgy alakítják, hogy gyorsabban hűljenek. Mint az F-22 lapos fúvókái, bár a Su-57 kerek fúvókái ebben gyengébbek. A következő rejtőzködési megoldás az LPI radar, vagyis Low Probability of Intercept. A gép saját radarja olyan frekvencia ugratásos technikát használ, amelyet az ellenséges vevők csak háttérzajnak érzékelnek, így a gép úgymondva úgy lát, hogy közben nem kiabál. De lássuk, hogy miért is nem láthatatlan a Su-57-es. A lopakodás az egy mindig kompromisszumon fekvő dolog. A hosszú hullámú radarok a régebbi alacsony frekvenciás VHF, UHF radarok képesek észlelni a lopakodókat is. De ezek nem elég pontosak ahhoz, hogy rakétát vezessenek rájuk. Van még a szuper manőverezhetőség, a versus lopakodás. A Su-57 kerek hajtómű fúvókái és szárny alatti mozgatható felületek Levcon néven rontják a lopakodó képességét, de cserébe a gép mozgékonyabb marad a közelharcban. Összességében a lopakodó technológia arra jó, hogy a gép előbb lőhessen, mint ahogy az ellenség észlelné, és tűzvezető radarral be tudná fogni. Ennyi volna röviden a Su-57-esről az információ. Következik egy másik repülőgép, úgyhogy legyetek a vételen. Köszönöm. Sziasztok!